Sziasztok, Peti vagyok, és az AUA Group média csatornát nézitek. A mai epizód egy korábbi rész, az internetbiztonságról szóló résznek a folytatása. Az eredeti videónak a linkjét itt találjátok meg a sarokban. És ma a telefonokról fogunk beszélni, és hogy tudjátok azt biztonságossá tenni. Tehát vágjunk bele! A legegyszerűbb módja annak, hogy az okostelefonok által keltett veszélyforrást megszüntethessétek, az, hogyha vásároltok egy Nokia 3310-est, ez egy új 3310-es, hatalmas kijelzővel és a telefonálásra tökéletesen alkalmas. Ez egy két SIM-kártyás telefon, és ezt az interneten én 35 euróért vásároltam, átszámítva körülbelül 10.000 forintért. De még hogyha egy ilyen alap telefonálásra való telefont használtok, akkor is az elsődleges veszélyforrás az, hogy ne adjátok ki senkinek se a telefonszámotokat. Teljesen mindegy, hogy milyen honlapra regisztráltok, milyen terméket vásároltok valahol az interneten vagy élőbe, mihelyt az embereknek megvan a ti telefonszámotok, onnantól támadás áldozatai tudtok lenni. Ezért ne adjátok meg a telefonszámotokat, se akkor, hogyha a PayPal kéri, se akkor, ha az eBay kéri, se akkor, hogyha a nem tudom milyen játék honlapjutok kéri, azok meg főleg nem, mert támadhatnak. Hogy nézhetnek ki ezek a támadások? Egyrészt hívogathatnak titeket marketing dolgokkal, ami szintén rendkívül idegesítő. Utána vannak azok a nem annyira elterjedt, de bizony előfordul csalás, hogy fölhívnak, nem szólnak bele, leteszik, majd egyszer csak kaptok egy több tízezer forintos számlát, hogy valamit megrendeltek. Ugyanakkor itt Németországban velem is már többször előfordult, szerencsére a céges telefonnal és a cég a Vodafone-nal relatív gyorsan el tudta intézni a dolgot, hogy fölmész egy wifi-re mondjuk a repülőtéren, és egyszer csak kapsz egy SMS-t, amiben nincsen semmi. Majd a hónap végén kapsz egy SMS-t, hogy mivel megrendelted az előző SMS-be a mit tudom én milyen pornószolgáltatást, volt ilyen is sajnos, akkor fizessél innentől havonta X eurót. Ez ellen tudtok védekezni. Mégpedig ez a védekezés úgy néz ki, hogy fölhívjátok a telefon szolgáltatótokat, legyen az Telenor, vagy Pannon, vagy mit tudom én mi van most, otthon telefonszolgáltató, és le lehet tiltani a harmadik szolgáltatótól érkező szolgáltatásokat. Mit jelent ez? Ezentúl a szolgáltatók nem terhelhetik meg a havi előfizetéses kártyátokat se a feltöltő kártyákat se semmilyen egyéb szolgáltatással. Természetesen ettől fogva a parkolás, például hogyha ti SMS-sel akartok parkolni vagy autópályamatricát venni, azt se fogja engedni a szolgáltató. De hát, hogyha minden ellen akartok védekezni, akkor le kell tiltani azt, hogy harmadik fél a nevetekbe bármilyen szolgáltatást kifizethessen a ti telefonszámlátokon keresztül. Természetesen, hogyha valami ilyesmi megtörténik, a legelső lépés azonnal fölhívni a szolgáltatót, elmondani nekik, hogy mi történt, kéred a harmadik szolgáltató, tehát aki kéri tőletek a pénzt, annak az azonnali letiltását, és mellette esetleg egy rendőrségi följelentést is tehettek. Nyilván ilyenkor egy procedúrába kerül a dolog. Én nekem nem kellett bíróságra menni ezért, hisz olyan nagy stílű bűnözők voltak ezek, hogy bíróságra járás nélkül is megoldódott a dolog. A következő telefon által okozott veszély, az pedig a telefonba épített GPS. Még egyszer, a Nokia 3310-esben nincsen GPS, tehát nem tudnak
téged a telefonon keresztül olyan könnyen követni, majd erről is beszélek mindjárt, hogy miért mondom, hogy olyan könnyen, de a különböző alkalmazások, amiket telepítetek az okostelefonjaitokra, képesek arra, hogy a GPS segítségével aktuális helyzeteteket továbbítsa egy külső szerverre, hogy aztán ezzel az információval mi történik, azt ugye mi nem tudhatjuk. Nagyon jó példa arra, hogy például én a Google Maps-on, ugyanakkor ezt mi megengedtük egymásnak, hisz az okostelefon ott van, és úgy is lehallgatnak, hogyha le akarnak hallgatni, de a lehallgatásról mindjárt beszélek külön. Például én a feleségemmel és a Dajka Lászlóval megosztjuk egymás helyzetét. Tehát, hogyha én tudni akarom, hogy a Dajka Laci jelen pillanatban hol van, akkor én azt meg tudom nézni a Google Maps-on. És ha már szóba jött a lehallgatás, sokan hiszik azt, hogy összeesküvés elméletről van szó. De itt a jó hír, be van bizonyítva, hogy a telefon lehallgat minket. Itt a videó sarkában most láttok egy linket, ami egy német nyelvű videóhoz vezet, a Galileo, ami amúgy a ProHét tévécsatornának a tudományos műsora, a Galileo csinált egy tesztet, ugyanis a Facebook megpróbálta levédetni, hogy ő legálisan lehallgathassa a felhasználóknak a beszélgetéseit, tehát a környezeti zajokat, azért, hogy a felhasználóknak célzott reklámot tudjanak adni. Igen, jó hallottátok? Beadott egy kérvényt arra, hogy levédethesse a technológiát arra, hogy ő legálisan lehallgat titeket 24 órán keresztül. Ebből természetesen hatalmas felháborodás lett itt Németországban és világszerte, ezért a Galileo csinált egy tesztet. A teszt abból állt, hogy fogtak két ugyanolyan telefont, csináltak két teljesen azonos, de különálló Facebook fiókot, és az egyik telefon ugyan mindig a csávónál volt, de egy teljesen hangszigetelt dobozba, és volt nála egy második telefon, ami ugyanúgy nála volt, teljesen normálisan a zsebében. Majd elkezdtek egy héten keresztül tesztelni. Az első nap egész nap arról beszéltek a srácok a, hogy hívják ezt, fitness teremben, igen, tehát a fitness teremben, arról beszélgettek, hogy esküvői ruhát akarnak vásárolni. És láss csodát, azon a telefonon, amelyik nem a hangszigetelt dobozban volt, azon a telefonon a másnap, a Facebookon esküvői ruhával kapcsolatos hirdetések jelentek meg. A harmadik nap például azt tesztelték, hogy egész nap autóvásárlásról beszéltek. Láss csodát, a negyedik nap a kollégának megjelent a Facebookon különböző autó hirdetések. Na most akkor ja és a másik telefonon nem, ami nem hallhatta azt, hogy ők miről beszéltek, és amúgy a Facebookot nem pörgették egyáltalán, tehát csak ott volt és megnézték. Tehát most mondd azt, hogy a Facebook nem hallgat minket le. Igenis, a Facebook le tud hallgatni, és az eklatáns példa majdnem, hogy tökéletesen bizonyítja azt, hogy a Facebook lehallgat minket, és tudják, hogy te miről beszélsz. Ezért hát a következő részben meg fogom nektek mutatni, hogy hogy tudjátok relatív biztonsági sát tenni a Facebook fiókotokat. Úgyhogy ennyi volt ez a videó mára. Akinek föltűnt a rendetlenség itt mellettem, annak ellenére, hogy van egy videóm a rendmániáról, szintén itt a sarokban megtekinthető, azoknak mondom, hogy a rendetlenségnek oka van, mert a NAS, tehát a hálózati meghajtónk megint beszart, úgyhogy lesz még egy Winchester, amit majd szétszedhetünk. Azok számára mondom, akit érdekel a videó, megint ugyanúgy, mint a kis laptop Winchestert, ezt is szét fogjuk szedni és belenézünk. És menet közben ugye ezek itt a NAS-nak a beépítő keretei, és menet közben pedig teszteljük a következő NAS megoldást,
ami redundáns biztonságot fog nyújtani. Most ebben a videóban nyilván nem megyünk bele, de lesz egy olyan videó, ahol arról fogunk beszélni, hogy például ilyen, ez egy USB-C, USB 3.1-es, két Winchesteres Winchester foglalat, és egy Zotac mini számítógéppel, pontosabban ebből kettő lesz, és egy Zotac mini számítógéppel, hogy tudunk majd lehetőleg biztonságos hálózati meghajtót létrehozni. Mellette természetesen folyamatosan föl van töltve minden a Dropboxba. Jelenleg, ha érdekel benneteket, ma megint kaptunk plusz egy terát, tehát körülbelül 8 tera adatunk van fönt a Dropboxban. Ha van köztetek olyan, aki szeretne egy ilyen üzleti Dropbox fiókot, lényegesen olcsóbban, mint amennyibe az kerülne, ha jól emlékszem, havi 66 euróba kerül egy személynek, az támogasson minket a Patreon oldalunkon, itt a link, és mindenki, aki a Patreonon támogat minket 30 euróval havonta, az kap tőlem egy üzleti Dropbox fiókot, amiben az itt látható videóban látható különböző szolgáltatásokat megkapja teljes mértékben, tehát korlátlan tárhely, 120 napon keresztül visszatudjátok hívni azt, amit töröltetek. Hozzáteszem, hogy a mostani NAS balesetnek is az egyik szerencsém az volt, hogy szinte minden fönn volt a Dropboxban, utolsó két epizódnak az anyaga szállt el, mert elkövettem azt a hibát, hogy megcsináltam a videót, kikapcsoltam a számítógépet, és nem vártam meg, hogy felszinkronizáljon a Dropboxba, majd mikor legközelebb bekapcsoltam a számítógépet, akkor ugye a NAS meghalt, és itt a lakásban, tehát itt helyileg törlődött minden adatom, de a Dropboxból visszanyertük. Úgyhogy ez volt a videó mára. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, osszátok meg barátaitokkal is, és maradjatok velünk legközelebb is, amikor beszélünk még egyszer a Facebookról, beszélünk hálózati meghajtó biztonságos másolásról és backup lehetőségekről. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! A Nokia 3310-esben nincsen GPS, tehát nem tudnak téged a telefonon keresztül olyan könnyen követni. A hangszigetelt dobozban volt. Azon a telefonon a másnap,